Magyar Kanizsa község mezőgazdasági és vidékfejlesztési pénzalapjából 21 vállalkozó kapott támogatást, összesen mintegy 4 millió dinár értékben. Vannak olyan támogatási vonalai az önkormányzatnak, melyek kiegészítik a tartományi köztársaság és a prosperitátis vonalakat. Így úgy gondolom, hogy a Magyar Kanizsa község területén lévő mezőgazdasági termelők sokkal hatékonyabban tudják felhasználni ezeket a támogatásokat, és sokkal hát kedvezőbb módon tudnak hozzájutni, hiszen azáltal, hogy az önkormányzat belelép ezekbe a támogatási rendszerekbe, úgymond, és nem párhuzamos vonalat épít ki, ezzel az ő öndészüket tudjuk még jobban lecsökkenteni. A tótfalusi Csikós Árpád mindegy 20 hektáros területen gazdálkodik. Túlnyomó részt vegyszermentes zöldségtermesztéssel foglalkozik, a gazda egy öntöző berendezésre pályázott. Amikor belevágtunk ebbe a beruházásba, ez egy nagyon nagy könnyítés volt, hogy tudtuk, hogy mögöttünk van egy ilyen lehetőség, hogy tudunk pályázni a résztámogatásra, illetve hát nagyon jól jött az év közepén, amikor ugye májusban nem volt csapadéka, hogy akkor már tudtunk rendelkezni a géppel és dolgozni. Számunkra azért fontos, hiszen ezzel igazolást nyerünk, hogy ezek a pályázati kiírások hasznosak, van alapjuk, illetve az a kommunikáció, amit a mezőgazdasági termelőkkel végzünk effektív, hiszen a mezőgazdasági fejlesztési alapprogramját közösen állítsuk össze a mezőgazdasági termelőkkel. A községi pénzalapból összesen 8 millió dinárt különítettek el erre a célra. A támogatás első részét ma, a második részét pedig novemberben osztják ki, amikor lezárul a többi pályázat.